nehézség ebben. Ugye van egy lefelé szám, cosa più, cosa son, de már föl kell lépni egy szesztet. Cosa faccio, majd di fuoco corazon, mit követel a delikvens, és mit követtem én el 1995-ben? Úgy énekeltem, hogy elkezdtem jó fortén, majd eltűnt a hang. Non so più cosa son, cosa faccio, majd jól benne nyomtam. Di fuoco corazon, és nem vettem észre azt, hogy ha ezt egy kívülálló hallgatja, akkor egyszerűen elveszíti a fonalat, az áriának a fele eltűnik, és a másik fele pedig túl hangos és túl alap. Ogni donna cantarmi colore, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar. De én nem így énekeltem, hanem úgy énekeltem. Ogni donna mi canta colore, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar. És mutattam is. Hogy van nekem ám hangom, mert ugye mindig megkaptam, hogy nincs hangom. És ugye az a furcsa dolog, hogy nem lettem arról tájékoztatva, hogy ezek a magas hangok bizony zeneileg súlytalan helyre jönnek, illetve azonnal decrescendót kívánnak, mert ez az a... Még ki is van írva azonnal egy piano a kottába, de mivel ez magasan volt, és úgy éreztem, hogy szól a hangom, hát adjunk neki, ezért eszembe se jutott, hogy én mondjuk ott piánót énekeljek. Egy olyan tanítvány került hozzám, aki bizony már nagyon sok koncerten énekelt ezt az áriát, és bizony nem igazán a megfelelő technikával, ezért megpróbáltam azt, hogy ezeket a lépéseket valahogy összehozzam, közelebb hozzam neki, vagy ne oda kerüljön a lépés, ahova írva van, hogy ne azt a görcsöt erősítsük, ami eddig benne volt. Hogy áll össze a fejben az éneklés, hogy állnak össze a technikai nehézségek, hogy az ember elkezdi ezt a szót, hogy non so più cosa son, de már mindjárt tudja, hogy mindjárt egy szexet kell lépnem, és előtte egy ilyen görcs van, hogy föl tudom-e építeni, föl tudom-e odahúzni magamat. Abban a pillanatban, amikor az alsó szón és a kora mennék, egy ilyen blokkád jön, főleg utána, di fuoco corazon, és föl kell lépnem, és mit csináljak? Ez a népdalokban nagyon ritkán fordul, csak az új-stílusú népdalokban, ahol egy oktávugrás van. Mit csinál a test? És mit tudok egy fiatal növendéknek azonnal megtanítani ebből az egy sorból? Egyrészt azt tudom mondani, hogy ne csak akkor kezdjen el a fejébe villogni az a piros lámpa, amikor már ott tart, hogy kozászon, mert akkor már késő, hanem megnézzük a kottába, és azt mondjuk, hogy non so più cosa son, csak egy szekunddal van följebb. Mi lenne, hogyha úgy kezdeném el vele, hogy elkezdek egy C-vel, non so più cosa son, cosa faccio, és nem engedem, hogy erről a képzeletbeli helyről ő lejöjjön. Az előkészítésnek a legfontosabb része, amikor a GG-met tulajdonképpen arra az optimális helyre már előre beállítom, ahol ez az úgynevezett nehéz hang van. Ez a nehéz hang, ez bárhol lehet, és mindenkinek a saját fejlődési szintjén van, de például ebben a két sorban ugye van. Erre a két hangra a GG memóriával be tudom állítani a GG-met, sőt, hogyha itt nagy szünetek vannak, akkor azt is tudom mondani a növendéknek, hogy próbálja meg így staccatóval megpöccinteni ezt a hangot, és ott maradjon ugyanazon a pozícióban. Tehát amikor elkezdi ezt játszani a zenekar, akkor én azt mondom, hogy non so più cosa son, cosa faccio, di fuoco corazon, di ghiaccio. Saját magam is érzem azt, hogy egyszerűen sokkal könnyebb oda menni, az az egész ugrás eltűnik. Ez például egy olyan basic gyakorlat, amit bármilyen kezdőnek meg tudom, aki azt a hangot, amit egy staccatóval megpöccintem, és ő ki tudja adni, akkor ez már egy támaszkodási pont, egy fix pont ahhoz, hogy egy magasság elérése ne hatalmas izomerővel legyen. Ugye ez egy alapvető tévedés, mert az ember azt szokta meg, hogyha magas hangon ordibál, ahhoz nagyon nagy erő kell.
De a művészi éneklésben tudomásul kell vennünk, hogy nem direkt erővel haladunk fölfelé, ezt már a skálázásnál is erővetítettem, hogy minél precíziósabban kell használnunk a fizikai erőt a magasságokon, és minél direktebben a mélységeken. Az a probléma, hogy van egy icipicit magas, utána mélyebb jön. Ugye akkor ilyenkor hajlamos az ember azt énekelni, hogy és ellazul, és elveszti azt a pozíciót, amit eddig már megszerzett, ugye, mert abban már volt egy F is, itt egy kicsit lejjebb vagyunk, és ilyenkor az embernek szét szokott futni a koncentrációja, mert ez egy könnyű rész. De igazán, de 3 ütem múlva már ez jön. Mit csinálhatunk? Hogy építkezhetünk? Ugye én itt már mutattam mindenféle fitness eszközt, de mutathatok súlyzót is, és mutatok is. Itt lehet látni azt, hogy minden egyes lefele tartó résznél megfeszítem ezeket az izmokat, és még följebb is teljesen tónusodok a testnek. Ez az úgynevezett ellenmozgás, hogy amikor lefele lépek, akkor nem hagyom, hogy a testem lelazuljon. Mivel nekem egy hatalmas problémám volt az, hogy lefelé jövet egyszerűen pszichikailag kilazulnak az izmaim, ezért mindenféle trükköt, ilyen a súlyemelés, ilyen a lépcsőzés, és ilyen volt a úgynevezett felállás. Ezt is kitaláltam. Ez a legegyszerűbb dolog, és az a kulcsa, hogy a növendék üljön, úgy gyakoroljon, hogy a fenék és a medence alsó izmait egy kicsit tónusban, de nem feszesen tartja. És már beszéltem arról, hogy olyan rugalmas izomtónusba kell tartani magát, hogy ő bármikor fel tudjon állni, akár éneklés közben. Erre nagyon segít az, hogyha valami instabil fitness párnán ül, én ezen szoktam gyakorolni, de lehet ez egy nagy felfújt fitness labda is. És akkor megint megpróbálom megmutatni, hogy segít az, hogyha ezt a leállás-felülést ebben az egyszerű gyakorlatban megmutatjuk a növendéknek, akinek mondjuk ugyanolyan technikai problémái vannak, mint nekem voltak. Nagyon szeretném hozzátenni az, hogy mindenki más előélettel és más gége állapottal vár bele az éneklésbe. Egyáltalán nem biztos, hogy valakinek ugyanez a problémája, sőt, találkoztam olyannal, aki ezt az egy oktávot olyan magától értetődő természetességgel ösztönösen jól énekelt, hogy semmiféle korrekcióra nem volt szükség. Van, akinek a gégéjét feszesíteni kell, mert túl laza, mint például itt az én esetemben. De van, akinek egyszerűen lazítani kell, mert túl feszes, túl egyenes a hang. Tehát ezek a metódusok, ezek soha nem abszolútumok, amiket én bemutatok, ezek lehetőségek, és mindenkinek az egyéni kreativitására van bízva, hogy hogyan fejlesztjük ezt tovább. A metódusom lényege az, hogy amikor lefele tart a vokális dallam, akkor én nagyon lassan és irányítottan fölállok, és amikor pedig magassal megyek, akkor pedig szépen visszajövök. De nem az, hogy zuttyanok, illetve van olyan extrém eset, amikor mondjuk másfél oktávnyi lépés van, akkor pont az a jó, hogy az ember a súlytalanságba zuttyan, majd erre is mutatok példát. De most itt ebben az esetben nagyon is irányított és tónusban levő izomzattal kell ezt megcsinálni. Non so più cosa son, cosa faccio, di fuoco la suona di faccio. Sajnos jobb. Ogni donna cangiar di colore, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar. Jó. Ezt részben a saját magam meggyőzésére is énekeltem el, mert ezek az áriák örökké mumusak voltak. Én ezt 1995 és 96-ban énekeltem mondjuk 15-ször, és sose éreztem azt, hogy fú, én igazán jó voltam benne, hanem olyan elnézést kérek, hogy ezt megpróbáltam, de nem azért volt ez rossz, mert én erre alkalmatlan voltam, hiszen nyugodtan énekelhetik lírai szopránok ezt a szerepet. Egyszerűen nem tudtam megoldani technikailag.
mondhatom azt, hogy minden egyes hang másról szólt. És ezt a hangok közötti dolgot, ugye itt kvintek, kvártok, tercek, mindenféle úgymond bonyolult lépés is van, amire majd később egy egész énekiskolát alapítottak. Tehát ezeket a dolgokat hogy lehet megérezni, hogy lehet megfogalmazni, hogy mi ennek a nehézsége. Megpróbálom jól elénekelni, hát ha kiderül abból, hogy mi a cél. Ha jól csinálom, már pedig remélem, hogy jól csinálom, akkor nem halljuk azt, hogy lépés, nem azt halljuk, hogy hanem azt halljuk, hogy ezek a hangok, mint kis gyöngyök, egymás mellé vannak állítva. Válasszuk szét az egyes lépéseket. Ugye el tudom mondani, hogy mi történik, amikor csak szekundot lépek? Nem változik a levegő nyomása. Ugye azt mindenki érzi magán, hogy amikor egy nagyobb lépés van, akkor hirtelen a légoszlop megváltozik, mivel más levegőmennyiséget és más gyorsaságot igényel, hogy azt a hullámmozgást elvégezze a hangszalag. Nekünk ezt kell valahogy egy kicsit összehozni, egy kicsit kiegyenlíteni, majd erről a kiegyenlítésről később sokkal többet fogunk beszélni. Tehát úgy tudom gyakoroltatni az emberről, kinevezem ezt a B, C, D hangsúlyt, és itt maradok végig. Nem tudom, én mindig hallom azokat a mikroeltéréseket, amikor nem én uralom a lépést, hanem a levegő ural engem, de nyilván az ember ettől az érzéstől sose fog megszabadulni. De egy párszor elénekelni. Ezt az érzést rögzítem. És amikor lépek, megpróbálom ezt érezni. És itt is el tudom érni, hogy ne zötyögjön, ne legyen kisiklás ezen a szigorúan vett úton, amit a szekundlépésekkel kijelöltem számára. Már énekelted a következőt, de még fejben nem voltál ott. Neked a kezednek sokkal korábban abba kellett volna hagynod a húzást, hogy fölkészüljél a következőre. Tulajdonképpen egy ütemmel előbb tart a fej, mint a test. Megpróbálod kiszámolni, hogy mi az, amikor a vonalhúzás abba kell lenni, és neked már abba a pozícióba kell lenni.